áramszünet volt, és eszembe jutott egy régi-régi történet, egy szellemidézésről, és ezt most felolvasom önöknek a Szélkakasló című könyvemből. Mamát nagyon megviselte nagyapám halála. Sokat sírdogált, keveset törődött velünk, és alig evett valamit. Mindenki nagyon aggódott érte. Egyik este különös dolog történt. Jött egy magas, erős öregasszony. Olyan volt a szeme, hogy szinte a nézésével is parancsolt. Az egyik rokon küldte őt hozzánk mama miatt. Én meg sem mukkantam, csak figyeltem. Azt mondta, hogy kell neki egy olyan asztal, amiben nincs szög. Bementünk a tiszta szobába. Ott rátett az asztalra egy nagy papírt, amin számok voltak és betűk. A papírra meg nagyapa kabátgombját. Mi meg körülültük az asztalt. Ránk szólt a rekettes hangján, hogy mindenki tegye az ujja hegyét a gombra, de úgy, hogy szinte alig érintse, és ő megidézi nagyapa szellemét. Feltette a kérdést. Szellem testvér, ha jelen vagy, körrel jelez. És a gomb a sok új heggyel körözni kezdett a papíron. A hátamon is végigfutott a hideg. Ő meg kérdéseket tett fel, a gomb meg csak úgy jött-ment a sok új heggyel a papíron. Én rettegve néztem az ajtót, hogy mikor lép be a szellem. De hiába. Az öregasszony végre elment, s mi lefeküdtünk aludni. Álmomban viszont jöttek a fehér lepedős szellemek. Sikításomra meg arra, hogy bepisírtem, ébredtem föl. Mama odajött, betakargatott, megnyugtatott, és azt mondta, nincsenek szellemek. Köszönöm.